ágyikóba lefekszenek, indul a lamú azért. Jó van. Szóval, mondanám tőle, csak röhögnöm kell aztán. Szóval lefekszenek az ágyikóba, indul a lamúr. Azt mondja a lelkem egyszer csak, hogy Szűz Máriám, oda ég a lángosom, erre iszkiri. Így tényleg, nem tudom, emlékeznek rá, ez a leány a forró, tüzes kemencébe, így kis kezével így nyújt be. Hát az meleg. Az nagyon meleg az. Hát ő fűtötte be, elfelejtette. Ja, én kérem, nem vagyok egy pék típus, de van egy ilyen hosszú lapát, oda kell menni vele a lukhoz, hogy hoppá, nesze, tied. Azért van, ugye? Hát meg így ment bele, mint a frigiderbe, így szépen nyújt bele. Ja, és a másik, milyen volt, kérem, a lángos minősége? Hát, ez a szék, ez ahhoz képest, kérem, gyerekpiskóta ahhoz képest. Hát nem. És így kellett törni belőle, hogy így... Hát a gyöngébb ember éhen halt volna. Na mindegy. Vissza ágyikóba, megy tovább a lamúr. Azt mondja a lány a fiúnak, de szerelmesen ám, azt mondja, Söndör. Az azt jelenti, hogy Sándor, igen, csak hát úgy nem olyan szép, csak Söndör, meg aztán azért Söndör, mert egy lukon mindenki jön, úgyhogy Söndör, persze. Nem kell formát cserélni közben, hogy... És azt mondja, Söndör. Azt mondja erre a morcos, megmondtam, már nem mond a nevemet, amikor dolgozunk. Hát, van ilyen, ugye? Nem szereti, van ilyen. Jaj, másik rész. A tanyán él a Bánhidi Laci bácsi, filmbeli nevét nem tudom, Laci bácsi ott él. Na, megy a morcos lovon. Megy. Ez a ló, ez nem a morcos, ez a... Odaér, azt mondja a Laci bácsinak, hogy ide azt a 2 tehenet. Azt mondja Laci bácsi, ne vigyétek el. Hát meddő az a 2 tehén. Hát, miért viszitek el azt a 2 meddő tehenet? Nem tudom, megfigyelték-e, Laci bácsi mindig így szekéren beszél állandóan. Hát de egyszer engednék, hogy elmondja a földön, nem? Vagy nem baj, hát legyen szekér. De akkor meg legalább az út legyen beton, vagy valami. Na képzeljék el, itt a TV képernyő, teljes nagyságban, a 2 meddő tehenet hajtják így erre, menedegélnek, állj. Mind a 2 meddő tehén ökör volt. Igen, azért volt a 2 tehén meddő, mert ökör. Hogy nem vették észre, hát pedig így, olyan egyszerű a különbség a tehén meg az ökör között, elmagyarázom. Jaj, nem a szex miatt, nem. Csak így tit alapon, így terjesztőleg, persze. Na szóval, gondolják el, itt a tehénnek az első 2 lába, így, nem ám cipőbe, ilyen nyáriasan frankon, persze, mesztéláb, így, itt az első, ott bekerül belőle az ajtónál, mondjuk, ott meg a hátsó 2 láb. Azt mondja, nagy, igen, ez egy ilyen tehén deluxe. Vagy 2 tehén, mit tudom én, na. És itt van közte a tehén. Így, na eddig egyforma. Most van a különbség. A tehénnél, ott a Cornellnál, vagy hogy mondjam, nem tudom másképpen. Szóval, most nagyon finoman kell fogalmazni, mert ugye mégis szalonképes, hát ha fölveszik lemezre. Egyébként tudom gyorsan, higgyék el, csak itt nem megy most. Szóval a Cornellnál ott van egy ilyen 4 ujjú kesztyű, de jó felfújva, frankó, na ez a tehén. Az ökörnél kicsit előbbre van, ugye a 16-os tájékán, de csak 1 ujjú kesztyű. És ami a fontos, nincs felfújva. És kérem, ezt nem veszik észre. Hát, jó, hogy nem akarták megfejni, mi? Hát, lemenném fogadni a filmet, a Jancsó rendezi, meg is fejik. Meg, ez biztos.
egyik alkalommal egy nagy pesti vállalatnál nőnapi ünnepség volt, drapéria, muskátli, minden a világon. És most következik Hofi Géza. Na, mondom, akkor én következem. Be az színpadra. Ugye ilyen nőnapi ünnepségen akármilyen számot nem lehet előadni, ugye mégiscsak ugye az ünnepnek megfelelőt kell. Ugye. Na, van nekem a színházban egy ilyen Majakovszky vers áttírásom. Erre kaptam a Jászai díjat. Az nem, persze. Taps bejött, jó van. Hát különben ezért csinálom, hát de nem, hát csinálnám én ezt pénzért, ugyan? Ennyiért meg pláne nem. Ne, ez csak arra elég, hogy az ember befizesse a községfejlesztési adót. Tényleg, nekem az adóból már van 3 farum. Mind szép, fejlett, kulturált falu. Ó, járda is van. Deszka viszik maguk előtt, mikor mennek ide. Aztán az esik pofára, aki a főutcán lakik. Igen, már a 2 deszkát kell vinni ide. Ja, igen, mert sugárút, azért van így. Visszatérve a Tapsra, kérem, nálunk a Microscope színházban. Igen, így mondom, hogy Microscope. Így mondom bent is, mert ugye háta van külföldi. Az is értsen valamit. Ne üljön úgy, mint a magyar lenne. Ajjaj, szépen vannak. Szóval visszatérve a Tapsra, nálunk a Taps, nekem 8 a norma. 8. Igen, eddig 5 volt. Csak a Komlós húsvétkor felemelte 8-ra. Ez hozta a nyuszi. Úgy megörültem. Igen, mert 10 vártam. Elírhatta. Vagy meglökték. Na, visszatérve a nagy vállalatra, kérem, hát van ez a Majakovszky vers, kezdeném mondani, és tudják, ilyenkor ilyen nagy vállalati ünnepségen elsősorban kikülnek. Na, hát azok ott ültek szépen, kirittyentve, kiöltözve, minden. Kezdeném a verset mondani, és 2 kis gyerek, az is kiöltözködve, fut el a színpad meg a nézőtér között, így futkos. Na mondom, milyen ügyes, tényleg. Én magad Majakovszkyval vívelődök. A gyerek meg csak fut. Hát mondom, csak el fog fáradni nem sokára, hát. Elég vérszegénynek látszik, ugye. Nem bírja ki, mert hosszú vers, ugye nem bírja ki a végéig. Na, mondom, illetve kezdem, gyerek fut vissza. És apukája elsősorban üldögélt, nem Majakovszkyt nézte, nem, a gyereket. Azt mondja, jaj, nézzék oda, hogy fut. Hát igen, én fiam, mi munka van ebbe? Ajjaj. Na, elkezdem Majakovszkyt mondani, gyerek megint fut. Ha mondom, szépen kedvesen mondom, öcsike, ne futkossál, mert elesel. Apukája, nekem. Nem esik el. Erre én mondom, de igen, mert elbuktatom. Hát én még ilyen. Na és végre verset elkezdhettem. Mondom a verset, akkor meg a közönséget, hogy nézem, hogy olyan furcsán úgy ültek, hogy így oldalra, így hajoltak mindig, így oldalra. Mondom, mi van itt? Ilyen billenő széken ülnek, vagy mi van itten? Csak mondom tovább a verset, megint csak így hajoltak itt. Tudják, mi volt ez? Mindig vették fel a kinizsit. Hát igen, hát a dolgozó mit szedjen fel a parkettát? Hát így még mindig jobban járunk, persze. Így van ez, kérem. Majakovszky meg Kinizsi, úgy együtt, úgy. Nagy szellemek a találkoznak. Na mindegy. Akkor másik alkalommal egy vidéki fellépésünk után egy kritika jelent meg L.I. tollából. L.I. ez egy újságíró. Igen, ez a neve, L.I. Jó nevű újságíró. L.I. Ez elírás lehet. Na mindegy, azt írta, hogy én a közönségnek vidéken tücsköt, bogarat összehordtam.
Milyen érdekes az élet. Ott is Majakovszki verset mondtam. Ő de zsenánd, mi? Hiába, lelkem nem ismerte Majakovszkit. Hát van olyan, persze. Szerintem ő is többet ír, mint olvas. Elkezd volna küldeni neki egy Majakovszki összes kötetet, ráírni egy nyilat, hogy így tartandó. Igen, mert nem mindegy, hogy fogja, ugye? Na most, hölgyeim és uraim, én elmondanám ezt a verset most itt önöknek, és kérem, döntsék el. Tücsökbogár, vagy esetleg valami más. Mit lehet tudni? Na, indulnék. Nák. Mindegy, elindul. Hát kérem, nagyon sok probléma van nálunk a lakásokkal, a lakáshelyzettel. Olyan nagyon szép Majakovszki vers, a vers címe, Iván Kozirev. Jó van. Nyugodtan lehet nevetni bátrabban is, lehet. Azért, mert Iván Kozirev azért lehet, az... Persze, jó van. Engedj el magát, úgy. Szék tartja, azért van minden, persze. Na, tehát, Iván Kozirev, öntőmunkás, elbeszélése arról, hogyan költözött új lakásba. Ezt a verset én most elmondom úgy, mintha Majakovszki ma írta volna itt, nálunk Magyarországon. Na kérem, azt mondja. Ez ilyen koncentrálásszerű, ilyen idő. Láttam a televízióban, amikor szavalnak, akkor mindig úgy elkomolyodnak, ha kő, ha nem, és úgy szenvedni. Most én is mindjárt most szenvedni fogok, figyeljék meg. Mert nem tudom a szövegét. Azt mondja. Na, azt mondja. Vers címe. Mondom, hogy a vers címe magyarul, mert le kell fordítani. Kovács János öntő munkás. Jó van, látom a verset, nem csak hallották, olvasták is. Jó. Legyenek büszkék, jó van. Na, a vers itt kezd, ez az eleje, itt kezdődik. Proletár vagyok, mit szaporítsam a szót? Ez van, nagy dolog. Eddig ágról szakadt módon éltem, de most lakást kaptam. 3000 ide, 3000 oda, 3000 lemada, 3000 ide. Kettő. Mondom, 2 a taps. Figyelek, ajjaj. Egyik alkalommal képzeljék el a színházban, mondom a szöveget, poén nem volt. Van úgy, majd csak figyeljen, van úgy, persze. Na és intettem, hogy na, tapsoljanak. Ez meg a Komlós levonta, hogy normacsalás. Képzeljék. Na, tehát ennél résznél álltunk meg, mondom tudod. Lakást kaptam a Dolgozók Házépítő Szövetkezetében. Levegős, világos és meleg. Levegős, nem zár az ablak. Világos, hát világos, hogy nem zár. Hát világos, hát egy ablak még zárjon, nem? Nem elég, hogy ablak még zárjon is. Röhely. És meleg lesz nyáron, olyan meleg lesz. Majd figyeljék meg, rekkenő lesz nyáron, rekkenő. Na, ez jön most, ez a rész. Egy szóval minden prima benne. Üres, mit csinálj? De mégis egy dolog, amit szeretek, és ez holdfénynél fehérebb. Boldogítóbb, mint álmaink hona. Ez, de lám, mellé beszélek, nem csak én.